Hello, hello, hello. Bocsánat, srácok, hogy belevágok, de a videó elején el szeretném mondani, hogy mindenképpen iratkozzatok fel a csatornámra, ugyanis hát az a helyzet, hogyha feliratkoztok, és hogyha meg lesz az 1000 feliratkozó, akkor 10 darab moderátort fogok kisorsolni, de tényleg aki megérdemli, szóval ja, úgyhogy ezt mindenképpen tegyétek meg, kezdődjön a videó. Na jó nagyot, üdvözlök mindenkit ebben a mai videóban, és ebben a mai videóban nem leszek egyedül, ugyanis itt lesz velem Henny. Sziasztok! Ja, és ebben a mai videóban Brawl Stars-ozni fogunk. Hangom egy kicsit, bocsánat, meg vagyok fázva, semmi sem változó. Csak annyi, hogy kiraktam egy rövid shortsot, hogy hát hogyha meg lesz azon az 500 like, akkor belekezdünk Hennyvel nyilván egy sorozatba, ami nem thrillerezett, tehát majd meglássátok. Annyit mondjuk, hogy nem játék lesz, ez már 100%. De nézzük, azt mondjuk, hogy ezeket közben megcsinálom, mert már rég játszottam, és hát meg is látszik, mert nincs semmi konkrétan, aminek kéne lennie. De most ez nem baj, egyenlőre hát ez van, nem tudom mit csinálni. Én ezen élek. Ezt tudjuk. Szerintem minden. Körülbelül jó van. Meg van minden. Jaj. Oh. Jó, akkor szerintem meghívlak, vagy már játszottunk? Hát jajlói vissza. Ja, bocs. Nem tudtam, hogy bejelöltél, na mindegy, oké. Visszajelöltelek, akkor én azt mondom, hogy kezdjünk bele egy játékba. Már meghívlak. Meghívlak én, hagyjad. Most. De mondom, hogy meghívlak, mert csináltam volna egy klubot, de mindegy, és a team up-ot. Ja, várjál. A team code, és akkor meghívtalak. Jó. Akkor azt mondom, hogy igen. Szeva. És akkor azt mondjuk ne ilyet menjünk, hanem inkább duót menjünk, azt akkor az úgy jobb lesz. Ez mi? Jó. De hát akkor szerintem kezdhetjük. Oké. Mondjuk én amúgy El Primóval vagyok a legjobb, tehát nekem az így bejött egy Én elsőre. Chesterrel. Már csak a Silver Chester kell, és megvan minden. Na, hát akkor azt mondom, hogy kezdjünk bele. Jaj, úgy régen játszottam, te jó Isten. Az a lényeg amúgy, hogy közel kell menni a játékosokhoz, és ezt így vágom. És úgy könnyebb lesz őket lecsapni, csapnak, csak mondjuk hát ez így... Jó, oké. Jó, mondjuk ketten jönnek rám, ez így kacsa volt. Jó, nem baj, srácok. Első veszteségünk, ez most nem mehet nagy problémó. Egyébként most nekem azért nézek arra, mert nekem be van csinálva a csatornám, és hát azt nézem. De mindegy. Most ez a lényeg így igazából. Közben megyek, segítek neked. Mondjuk az... Jó. Megvan. Kicsit nagy HP-ja volt, ezért kéne szedni ezeket a ládákat. Ugye? Már ketten jönnek rám. Az a baj, most én megküzdök ezzel a hülye El Primo. Meghalok szerintem. Jó. Oké, jó. Eddig jók vagyunk. Bocsánat. Jó, azt a szart kéne. Az a baj, hogy ez erős, de nem baj, elkapom. Szólj ki az életet, akkor. Az a baj, jó. Jó, megöltem. Oké, jó volt. Még ezt sem kellett használni. Oké. Jó. Hát ez amúgy így menjünk újra. Elsőnek így jó volt, nem lépünk ki. Szóval jó. Na válasz nekem karaktert. Közben nekem itt a haverjaim amúgy itt nem játszanak, szóval az úgy ott látszik, már most újra elkezdték ezt nyomni. Mondjuk most pont nem játszanak már, de... Válasz nekem nem karaktert. lényeg, most nem... Ja, most én így pörgetek, vagy hogy tudok pörgetni neked? De nem, hanem ott rám nyomsz, és akkor ott van a válasz. Hát nem tudom, pörges, nem nézek oda, mondjuk így. Legyen az. Ez a legújabb skinem, várjál, kinyitjuk jó, egy most én is átváltok azért, legyen ez a... Mit tudjam én ki, ez a Penny. Rare lesz. Úgy tudtam. Jó. Amúgy én is meg vagyok fázva, durván. Ugyanúgy menjünk dót. Jó, most egyébként, megláttam ezt a kupa mellett, ugye van a nevem, és majd kérdezni fogjátok sokan, hogy neked az a nevet, hogy Ugocs, hát most
Igen, az a nevem. Na, tehát tudjátok már, hogy mi a nevem. Most nem titkolom. Ez van, bocsánat, hívnak.